Nyilván azonnal a lehető legrosszabbra készültem fel, hiába próbáltak megnyugtatni, hogy ez egy időben elkapott és egy szerencsés, idézőjelben szerencsés állapot még, amiben én vagyok, de annak hatására, amin keresztül mentem, azért ez egy mélyebben érintett szerintem a kelleténél. Húbkimetszés, ez a szép neve, ez a mély nyaknak abban a részéből, ami a hüvelyen keresztül hozzáférhető, egy részét eltávolítjuk. A rákmegelőző állapotok azok gyakorlatilag a ráktól abban különböznek, hogy a hám alatti határoló kötőszövetes struktúrát, úgynevezett bazális membránt a tumorosan burjánzó sejtek még nem törték át. Üdvözlöm Önöket! Ez a Rákeltérítő második évadának 8. adása, melyet a Semmelweis Egyetem Patológiai és Kísérleti Rákkutató Intézet régi könyvtárában veszünk föl a Rákkutatók Alapítvány támogatásával. Vendégeink: Nádai Anikó műsorvezető, dr. Lindner Balázs szülész-nőgyógyász és a később hozzánk csatlakozó dr. Fónyad László patológus. Én Markovics Ferenc vagyok, 2017-ben túléltem egy rákot. A kezelések alatt gyakran szembesültem sorstársaim teljes tájékozatlanságával. A Rákeltérítőben ezen is szeretnénk segíteni, amihez különféle daganatokkal sikeresen megküzdő hírességek és orvosaik avatnak be minket betegség és gyógyulás történeteikbe. Ma főleg arról lesz szó, hogy az időben felfedezett rákmegelőző állapot teljes mértékben gyógyítható. Ne felejtsenek el feliratkozni csatornánkra, és ha tetszik, kérem, lájkolják podcastunkat. Először ismerkedjenek meg szereplőinkkel. Nádai Anikó tévés műsorvezető. Kiskörösön érettségizett, majd a Bajai Tanítóképző Főiskola magyar szakára járt. Országos ismertséget 2010-ben a Való Világ 4. szériájában ért el. Ezután az RTL több produkciójában is szerepelt, például az Éjjel-nappal Budapestben, ahol színésznőként tűnt fel. Később műsorokat vezetett, például saját adását, az Anikó Show-t. A Reggeli és a Házasodna a gazda állandó házigazdája. 2 gyermek édesanyja. 2020-ban Nádai Anikó mélynyakán daganatgyanús elváltozást találtak. A szövettani vizsgálat végül nem kifejlődött tumort, hanem csupán rákmegelőző állapotot mutatott ki. Dr. Lindner Balázs szülésznőgyógyász daganatsebész. 2000-ben szerzett orvosi diplomát a Semmelweis Orvostudományi Egyetemen. Német állami ösztöndíjjal 1 évet töltött Németország egyik onkológiai centrumában. Szakvizsgáját követően az Országos Onkológiai Intézetben, a Délpesti Kórházban, majd a 2. számú szülészeti és nőgyógyászati klinikán dolgozott. 2013-ban egy méhnyakdaganatról szóló kutatásban szerezte meg tudományos doktori fokozatát. 2018 óta vezeti az onkológiai profilt az Egyesített Női Klinikán. Az Európai Onkológiai Társaság tagja. Nagyon sokat olvastam és készültem erre a felvételre. Az 5 évvel ezelőtti nem igazán szerencsés eseményekről, tehát a betegségedről, amin most már lassan tényleg az a bizonyos 5 év, amit ilyenkor azt mondjuk, hogy 5 év után gyógyultnak tekinthető a beteg, ez most már lassan letelik. És egy dolog rögtön szemet szúrt, és ezt egy kicsit haragszom a kollégáimra, mégpedig az, hogy mindenhol az van leírva, hogy Nádai Anikónak méhnyakrákja van. Tehát ugye először ez volt a kiinduló pont, ha jól tudom, és kiderült a szövettani vizsgálat után, hogy végül is ez egy jóindulatú történet volt. Tehát most akkor hiába nyilatkoztál több helyen, hogy ez egy jóindulatú rákmegelőző állapot volt, mégis ez teljes mértékben beszórta a magyar sajtót, szóval hogy van ez? Hát igen, nekem 5 évvel ezelőtt egy elég kemény időszaka volt az életemnek, ez volt az egyik fele. Sajnos a magyar bulvár média az ilyen, hogy szereti felkapni, felhájpolni a dolgokat. Nyilván, hogyha ez a szalagcím ez így hangzott volna annak idején, hogy Anikónak egy jóindulatú konizációs műtéte volt, ez úgy senkit nem érdekelt volna, vagy senki nem kattintott volna rá a cikkre. Így ezért ez jobban eladható, azt gondolom, példányszámban is, és talán ez így
szájról szájra ment tovább, és terjedt így a magyar bulvárban és köztudatban. Hála Istennek tényleg egyrészt nagyon gyorsan és időben lett nálam ez a dolog észrevéve. Én azért rendszeresen járok nőgyógyászati szűrésekre is, sőt, én lehet, hogy egy kicsit hipohonder vagyok, és mindenre, amire lehetséges. Úgyhogy egy ilyen egyszerű nőgyógyászati szűrés alkalmával derült ez ki, hogy valami nem teljesen stimmel. Nekem akkor volt egy nagyon-nagyon jó nőgyógyászom, és egy viszonylag egyszerű konizációs műtéttel, ahogy ezt említettem, ez meg is oldódott ez a probléma. Fájdalmaim egyáltalán nem voltak, úgyhogy én a mai napig azt mondom, és azt is vallom, és próbálom a környezetembe is, illetve azoknak az embereknek, akikhez én eljutok, elmondani, hogy mennyire fontos az, hogy eljárjunk szűrésekre, és tényleg, hogy figyeljük a testünket. Mi a véleménye az orvosnak arról, hogy Anikó azt mondta, hogy talán kicsit hipohonder vagyok, amikor mindenféle szűrést emlegetett, amire elmegy ez. Inkább ez a jó, vagy van középút? Nem tudom, hogy az mit akar, hogy kicsit a hipohondria, és hogy szűrésekre jár valaki, ez önmagában jól hangzik. Ha a másik végletet nézzük, aki nem jár szűrésre abszolút soha. Ugye azt szokták mondani, akik nem járnak szűrésre, hogy hát teljesen egészségesnek érzik magukat. Ugye a szűrővizsgálatnak pont ez lenne a lényege, hogy aki még jól érzi magát, annál találjuk meg, ha valami kezdődik. Mert amikor már valamit nem úgy érez a saját testében, ugye mondta Anikó is, hogy érzi magát, az nem biztos, hogy mindent lehet érezni. Sajnos, de erre vannak a szűrővizsgálatok, hogy ha időben felfedezünk valamit, az még nagy eséllyel, vagy általánosabb azt mondható, hogy gyógyítható mint hogyha már akkor. Tehát a hipohondria, nyilván az sem jó, tehát a hipohonder az nem szűrésekre jár egyébként, a hipohonder az különböző tüneteket fedez fel magán, és azokkal jár el. Igen. Tehát ő már érez valamit, de ez a véglet jobb, mint a másik, hogyha lehet választani. Te is felfedezel mindenféle tüneteket? Hát szerintem ez így a 21. századi népbetegség talán, nem? Hogy mindenki azonnal érez valamit magán, és azonnal felmegy az internetre, beüti és keresi, hogy vajon ez mi lehet, és a legdurvább betegségeket véli magán felfedezni. Viccet félretéve, ahogy említettem, nekem tényleg ez a 2020-as év volt talán életem legnehezebb időszaka. Édesanyám szintén rákban hunyt el. Milyen rákban? Végbél rák, és szerintem ennek köszönhetően, hogy ez így alakult, emiatt vagyok én így, hogy vajon én ezt öröklöm, nekem már el kellene menni tükrözésre. Én múltkor csináltattam ilyen rákpaneleket magamnak, ami igazából nem igazán volt egy jó ötlet, utólag kiderült, hogy ilyeneket nem szabadna csináltatni, csak úgy. Hát nekem akkor azt mondták, hogy ez nem így működik, hogy az ember elmegy, és akkor megcsináltat egy ilyen rákpanelt talán, mert hogy ez arra van, hogyha már egy kialakult rákos megbetegedést nyomon tudjanak követni. Ez, hogyha most nálam így mutatott is némi eltérést, ez nem jelenti feltétlenül azt, hogy gond van, lehet, hogy gyulladás van a szervezetben, de alapvetően ezt így nem ajánlják. Erről mi az orvosi vélemény, erről a rákpanel kérdésről? Amikor nagyon jó, utána olvasott, nekem is kell csak megerősíteni, amiket ő mond. Hogy ez jó vagy ha rossz? A rákpanel, ugye, hát ha van ilyen egyáltalán, nyilván ő arra gondolt, hogy elmenténk, azt gondolom, egy vérvételre, igen. És ott általában ma már ugye a beteg kéri, hogy mit kér, vizsgálatot, vagy legtöbbször. Tehát elmegy egy csomagba, és azt mondja, hogy mindent kérek be, x-en minden, összes tumormárkert, és ez tényleg egyébként rossz irányba tud elvinni, mert ha megnézzük, hát hogyha valakinek végignézzük ezeket a vizsgálatait, akkor kevés az, akinek minden tökéletes, és aztán egyik tumormárker egy picit magasabb, kicsit alacsonyabb, vagy nem olyan értékű, akkor elindul egy olyan kaszkád, amiben nehéz visszaterelni valakit a normális mederbe. Tehát orvosilag így, hogy valaki elmenjen és egy ilyen összes tumormárkert megcsináltassa, ez azért így általánosságban nem mondható, hogy ez egy jó irány. Tehát a szűrővizsgálatok kapcsán nem feltétlenül erre gondoltam. Na most én sorstársa vagyok az Anikó édesanyjának ezek szerint, mert én is végbéldaganatot éltem túl, és az a kérdés kínálkozik önkéntelenül, hogy az, hogy a családban volt egy ilyenfajta érintettség, az mennyire növelte meg az Anikónak az ezirányú kockázatát, hogy most nem, ugye más volt az ő
története, de hogy bárhol a szervezetben megjelenhet. Itt a családi előzmény az számít ez esetben, vagy nem számít? Mindig számít, ugye most ha nagyon specifikus orvosi szakmai választ kell adnom, akkor ez daganatról daganatra változik, tehát nem tudjuk így. Nagy általánosságban lehet azt mondani, hogy egy családon belül több a daganatos megbetegedés, ez biztos, hogy ennek van valamilyen genetikai háttere. Az, hogy egy valaki a családban valamilyen tumoros betegségben szenvedett, onnantól kezdve az egész családra ezt a bélyeget rányomni nem biztos, hogy kell, és ez daganat típus függő is azért. Tehát, hogy milyen daganatról volt szó, hogy az mennyire számított esetleg valami öröklődés szintjén, de általánosságban elmondható valóban, hogy ott, ahol abban a vagy egy családban látszik, hogy mindenkinél valamilyen daganatos betegség jelent meg, akkor azért az egy kockázatot jelent. Nem akarok belemenni itt a genetikai háttérbe, de igen, lejelenthet egy kockázatot, de nem feltétlenül így, hogy az édesanyjánál volt egy ilyen daganat, de hát erről egy végbél daganatokkal, vagy kolorektálisnak mondott daganatokkal foglalkozó onkológus vagy sebész nyilván sokkal többet fog tudni mondani. De igen, ha az ember, ha más nem, akkor megérinti az, hogy a családjában volt egy ilyen, és ezt kutatni fogja, és nem biztos, hogy ebbe az irányba, de úgy globálisan, amikre tud elmegy, és ez egy ilyen szempontból azt gondolom, hogy ez egy jó hatás. Amikor édesanyád beteg volt, gondolom, az egy több éves folyamat lehetett. Az mennyire érintett meg téged, hogy sarkalt-e arra, hogy akkor most komolyabban utána kell nézni? Már ugye ilyen fiatalkorban azért nem szokták elkezdeni az emberek a szűrést, de volt-e ilyen törekvés nálad? Hát anyukámnál azt tudni kell, hogy ez az egész, ez szerintem talán ott indult, hogy neki volt egy társbetegsége mindehez, amit rosszul diagnosztizáltak. Bazadov-kórja volt, ez egy pazsmirigyel összefüggő betegség, szegénynek teljesen megváltozott ugye az arca, a szemei elkezdtek kidülledni, és az orvosok nem tudták ezt jól kezelni, és ennek köszönhetően ő ilyen szemcseppeket kapott erre a betegségre, ami nyilván nem segített, és olyan szinten hitét vesztette így az orvosokban, hogy így egy kicsit a természetgyógyászat felé fordult, és hát nyilván ott nem vették észre időben azt, hogy probléma van nála. Így utólag visszagondolva emlékszem, hogy voltak jelek, amiből gondolhattam volna én, hogy nagyobb a probléma. Onnantól számítva, hogy ez kiderült, viszonylag gyorsan véget ért. Amikor már nagyon nagy volt a baj, ő akkor szólt nekem, egy siponynyílás keletkezett a végbele és a hüvelye között, és igazából Balázsral talán akkor találkoztam személyesen először, szerintem te nem is tudod, őt te műtötted annak idején, 2020-ban. Te voltál az egyik orvos, hiszen egy nőgyógyászati beavatkozásra is szükség volt, és Balázs az egyik legjobb ilyen nőgyógyászati daganat specialista is, és a Kutvölgyi Kórházban voltunk. Sajnos ez nem az orvosok hibája volt, egy nagyon-nagyon késői stádiumban lett észrevéve, egy nagyon-nagyon agresszív típusú rák volt, és hiába szeretett volna élni, hiába tett meg már utólag mindent azért, hogy rendben legyen. Viszonylag gyorsan, tehát szeptemberben derült ki, és május 14-én ő már nem élt. Nyilván ez mind sarkal arra engem, és tényleg azóta van az, hogy sokkal jobban odafigyelek, és sokkal magamra is. Tehát rengeteget változtattam az életemen, nem kávézom, nem dohányzom, nem iszom, nem csinálok semmit, próbálok odafigyelni az egészséges táplálkozásra, tényleg mindent megtenni. Most azt olvastam, hogy ha omega-3 zsírsavat szedünk, az is segít a rák megelőzésben, úgyhogy most már halolajkapszulát is szedek. Igazából mindenre próbálok én is így odafigyelni, amit az ember tud, megtesz, eljárok szűrővizsgálatokra, és az érdekessége a történetnek talán az, hogy
A nagyszüleim viszont, a nagymamám most 90 éves, és olyan formában van, hogy ezt lenyűgöző. Édesanyja, anyja? Ez édesanyukám anyukája, igen, és az apukám apukája pedig tavaly hunyt el 95 évesen. Akkor szép kort értek meg mind a ketten. Orvosi szempontból mikor kell elkezdeni a nőgyógyászati szűréseket, hány éves korban? Hát ugye elsősorban, amikor nőgyógyászati szűrésről beszélünk, akkor mindenki a ményagdaganat szűrésről beszél leginkább. Ez alapvetően, mivel a ményagdaganatoknak gyakorlatilag csak nem a 100%-ában egy vírus fertőzés áll, azt gondoljuk, és ezt szexuális úton lehet elkapni, ezért tulajdonképpen a szexuális élet megkezdése után évekkel szoktuk ajánlani. Nyilván a nőgyógyászhoz való eljutás az nem csak a rákszűrés, hanem mondjuk így a szexuális élet körüli kérdéseknek a megbeszéléséről is szól. Úgyhogy nagyjából az időszak, tehát exakt dátumot, mármint hogy kort, azt nehéz mondani. Azt is tudjuk, hogy a fiatalok korán elkezdik már a szexuális életet, de nem azt gondolom, hogy 17-18 éves koron már kötelezően el kell menni ményakrák szűrésre. De legalább egy beszélgetésre, hogy ez miről szól majd, mire kell odafigyelni, esetleg mivel lehet megelőzni dolgokat, erre már érdemes akár fiatalon hangsúlyt fektetni. Hány éves korodtól kezdtél el járni szűrésekre? Fú, hát igazából én viszonylag, nem is szűrésekre, én elég korán elkezdtem már nőgyógyászhoz járni, mert nekem így elég problémás volt, fájdalmas volt az elején, így amikor az első menzesz megjött, és aztán én viszonylag gyorsan eljártam már ezzel kapcsolatban orvoshoz, de most, amit mondott a Balázs, ugye szerintem az például nagyon fontos kiemelni, hogy ez a HPV nevű betegség, nem? Az, amit humán papilloma vírus. Igen, amit elkaphatnak a fiatalok, vagy bárki, és szexuális úton terjed, és nagyon fontos ugye ennek a tipizálása, hiszen ez is nagyon széles skálán mozog, hogy mi az, ami veszélyesebb, meg mi az, ami kevésbé, és nem tudom, hogy például én utólag kaptam erre oltást is. Hogy érted, hogy utólag? Hát, hogy amikor már kiderült, hogy nekem mondjuk HPV betegségem van, vagy valamilyen típusú HPV-m van, ugye ennek köszönhetően volt annak idején nekem ugye ez a konizációs műtétem is, hiszen amiatt volt ez a ményakrák megelőző állapot, akkor én nagyjából abban az időszakban kaptam meg az oltásokat is. De akkor már késő, nem? A mai tudásunk szerint nem. Tehát az oltásnak ma ugyan van egy rendje, hogy mikor kell azt megkapni, mikor lenne ideális, de pont egy ilyen konizációs műtétnél, amivel mondjuk esetlegesen, ugye valószínűleg itt erről volt szó, hogy HPV okozta elváltozás után, az ismételt konizáció ennek az újra kialakulásában ez abszolút védelmet nyújt az oltás, tehát nem késő akkor sem megkapni. Ma azt látjuk, hogy a HPV oltás az, ami egy betegséget el tud tüntetni, ez a ményagdaganat. Tehát, hogyha ezt az oltást, ami mai oltás rendben is benne van, azok a fiúk és lányok, mind a kettő nem megkapná, még a szexuális élet megkezdése előtt és az átoltottság szintjén ez elérne egy magas százalékot, ez a 90% lenne az ideális, akkor egy betegséget tudnánk olyan szinten visszaszorítani, amiben még ma is évente közel 500-an meghalnak, ami mondhatjuk, hogy kis szám, nagy szám, annak, aki ebben meghal, annak az egy nagyon komoly betegséget jelent. Mikor kerültetek először kapcsolatba? Hát mondom, én akkor találkoztam Balázsral először, amikor édesanyám kapcsán ő műtötte. De úgy, mint beteg, vagy páciens? A második terhességemet végig együtt csináltuk. Nála született Alex, és hát nála jobb kezekben szerintem nem lehettem volna. Tényleg? Nagyon-nagyon jó orvos. De hát ez a bizonyos konizációs műtét, ezt még nem te csináltad? Nem. Nyitrai Gábornak hívták az én nőgyógyászomat, őnála született az első kisfiam. És amikor én kapcsolatba kerültem Balázsral, akkor mi megbeszéltük, hogy
hogy amint megszületik a kisfiam, én újra hozzá fogok majd járni. És hívtam telefonon, kerestem, írtam neki, és sose volt még ilyen, hogy nem reagált volna. És képzeljétek el, hogy az idő alatt gyomorrákban elhunyt. És én ezt olyan nehezen dolgoztam fel a mai napig, hogy én ezt nem tudom elmondani, és hogy nem tudtam ott lenni a temetésén, semmi, és hogy ez így, ha ezzel szembesül az ember nap mint nap, és a mai világban, nem tudom, hogy ez a médiának köszönhető, hogy ilyen szinten eljut az emberekhez az, hogy rákos, nyilván más típusú, de hogy mindig folyamatosan ezt hallgatni, hogy persze, hogy az ember fél. Hát ilyen 50, fiatal, 50 körüli, 50 pár kicsit talán idősebb, tehát hogy fiatal volt még nagyon. Úgyhogy Balázs innentől kezdve nem szabadult tőlem. Azt olvastam rólad, hogy különösebb tüneted nem volt, amikor elmentél arra a nőgyógyászati vizsgálatra, ahol kiderült ez a, hál' Istennek, rák megelőző állapot. Nekem egy dolog mégis szöget ütött a fejemben, hogy az egyik cikkben szerepel, hogy voltak mindenféle ilyen furcsa hajhullások, allergiák, bőr problémák, és hogy itt volt egy implantátum téma, amit összefüggésbe hoztál Igen. Vagy többen mondták, hogy itt lehet szerepe ennek a rák megelőző állapotban annak, hogy volt egy implantátumod. Tehát hogy is nézett ki, mert egyfelől azt mondod, hogy nem volt tünet, másfelől azért kiderül, hogy voltak ilyen furcsa, nem feltétlenül nőgyógyászati problémára utaló, ilyen furcsa amorf tünetek. Furcsa ezekről most így már beszélni, tényleg 5 év távlatában, de most, hogy említett, tényleg ez így volt. Sajnos nekem a hajhullás az eleve egy ilyen rendszeres dolog az életemben. A bőr problémák, utólag rájöttem, hogy képzeljétek, tojásfehérje, nem allergia, talán intolerancia, ami nálam fent áll, és hogy most, hogy nem eszem tojásfehérje, teljes mértékben ez így szerencsére megszűnt. Egyébként gondolom azt, hogy az én, nem tagadom, nyilván az első terhességem után már nem úgy néztem ki, ahogy szerettem volna, és implantátumok lettek betéve. Az akkori kor, nem, ez így nagyon rosszul hangzik, tehát abban az időben ez az egyik legmodernebb, legjobb, legminőségibb implantátum volt. Sajnos ezek nem úgy működnek, hogy így, ha véletlen mégsem felel meg valami az elvárásoknak, akkor visszahívják és szólnak a pacienseknek, és sajnos nekem egy olyan típus lett berakva, amiről később kiderült, hogy nagy százalékban esély van arra, hogy rákos megbetegedést okozhat. Nyilván megijedtem azonnal, és ki is kellett cserélni. Nem tudom. Nyilván, nem mondom, én nem vagyok szakértő, nem tudom, hogy ennek volt-e köze ahhoz, hogy nekem lett ez a problémám. Én mondom, ezt a HPV-s megbetegedésnek tudom be. Az, hogy az implantátum akkor nem volt jó és megfelelő, az tény, de hála jó Istennek, szerintem az is úgy kezelve lett és el lett távolítva. Mi a helyzet az implantátumokkal? Tényleg van szerepe a rákos megbetegedések számának növekedésében? Nőknél, hölgyeknél? Hát, hogyha ményadaganattal akarjuk összefüggésbe hozni, akkor azt kell mondanom, hogy nem tudok ilyenről. Nyilván ez a HPV vírus okozta a megbetegedés, ez ezért közvetlenül nem hozható összefüggésbe. Ha nagyon akarunk és nagyon próbálunk valamilyen orvosi kapcsolatot teremteni, akkor lehet, hogy itt az immunrendszernek a működését befolyásolva esetleg, de hát ezek ilyen teóriák, tehát ezeket azért ne gondoljuk megalapozott szakmai érveknek, mint hogy a HPV sem okoz mindenkinél baj, tehát itt nem úgy kell majd ezt az egész interjút végighallgatni, hogy aki meglátja a HPV-t a szűrésénél, hogy HPV infekciója van, és azonnal a ményadaganat réme fenyegeti. Nyilván foglalkozni kell, de ezt egy szakembernek fogja mondani azért jó esetben, hogy ez ténylegesen mekkora kockázatot jelent az ő esetében. Ha jól tudom, akkor ez úgy történt, hogy elmentél egy triviális nőgyógyászati vizsgálatra, minden különösebb tünet, ez irányú tünet nélkül, ahol ezek szerint Nyitrai doktor megvizsgált, és azt mondta, hogy van itt egy kis probléma? Szinte egyébként, most így visszagondolva, nőgyógyászati rákszűrés volt, és nem is tudom, hogy már ott
mondták-e egyből, de nekem semmilyen tünetem nem volt. Az tény. Tehát, hogy én nem vettem még észre magamon semmit se, és ez tényleg kizárólag annak köszönhető, hogy ebből nem lett komolyabb baj, hogy betartottam, hogy eljárok legalább évente, és megvizsgáltatom magam. Szokásos szövettani bemutatón következik. Dr. Fónyad László patológussal beszélgetek. Abban a szerencsés helyzetben van részünk, hogy Fónyad László patológus a szövettani metszet köré rajzolta a női nemi szerveknek a stilizált képét. Akkor kérlek ismertesd, hogy kívülről befelé haladva mit és hol látunk pontosan. Ha szigorúan véve kívülről befelé haladunk, akkor innen lentről kell elindulni. Ez a része a kis rajznak reprezentálja a hüvelyt, ami után a méhnyak következik, a szövettani metszetünk az egy méhnyakat ábrázol, és ennek a folytatásában a méhet, az uterusz testet rajzoltam, és jobb és bal oldalt nagyon kis leegyszerűsítve az ováriumokat, a petefészkeket próbáltam lerajzolni, hogy legyen egy képünk arról, hogy a konizáció, ami során a méhnyaknak azt a részét távolítják el, ahol a rákmegelőző állapot kialakult, az hol helyezkedik el az emberi testben, és azon belül is a belső női nemi szervekben. Mielőtt a szövettani eltérésekről kicsit részletesebben beszélnénk, nagyon fontos hangsúlyozni azt, és nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy a méhnyakrákok kialakulásának majdnem 100%-áért a humán papillóma vírus felelős. Vagyis a HPV. A HPV. Talán kevesebben tudják, hogy ez nem egy vírus, hanem ez számtalan vírus törzset jelent, amikor én azt mondom, hogy HPV. Ma körülbelül 200 különböző törzs került leírásra, és talán a legfontosabb dolog, ami csoportosítja a különböző törzseket, az az, hogy úgynevezett alacsony rizikójú vagy magas rizikójú törzsekbe tartozik-e a konkrét adott vírustípus. A rákmegelőző állapotok azok gyakorlatilag a ráktól abban különböznek, hogy a hám alatti határoló kötőszövetes struktúrát, úgynevezett bazális membránt a tumorosan burjánzó sejtek még nem törték át. Tehát egészen bizonyosak lehetünk abban, hogy a folyamat helyben, lokálisan marad, és még nem képez áttétet. Szerencsére az eseteknek a döntő többségében, 90%-ában legalább a megfertőzött sejt és szervezet egy idő után leküzdi önmagától a fertőzést. 2 éven belül az eseteknek a 90%-a az önmagától meggyógyul, anélkül, hogy az ember tudna róla, hogy ő egyáltalán megfertőződött a vírussal. Ez azt is jelenti, hogy a szexuálisan aktív felnőtt népességnek a 80-90%-a az életében bizonyosan fog találkozni vírussal. Csak egyáltalán nem mindegy, hogy milyen típusú vírussal találkozik, történik-e újabb fertőzés, esetleg magas rizikójú csoportba tartozó HPV-vel, vagy nem. Akkor most itt nézzük meg, arra kérlek, hogy ezen a metszeten, úgy azt mondtad, hogy ezt az intézet archívumából hoztad, és egy nagyon jó példa, tehát ez is egy rákmegelőző állapot lesz, ha jól tudom, hogy miből látszik, hogy rákmegelőző állapot, és még mi mindent tudsz erről megállapítani. Tehát egy méhnyak részletnek az átmetszetét látjuk. A metszetnek ezen a részén a méhnyak felszínén lévő, úgynevezett több rétegű el nem szarosodó laphám látható, és talán már ezen a nagyításon is észre lehet venni, hogy van egy olyan pont, ahol a hám kiszélesedik, sötétebbé válik, innen indul el maga az elváltozás, halad egészen a méhnyak irányába, ahol már mirigyek láthatóak. A bélelő nyálkahártya a laphámból normál esetben is mirigyhámmá változik. Ez a terület egyébként egészséges nőkben is az úgynevezett transzformációs zóna. Transzformációs zóna, még egyszer, ahol a laphámból mirigyhámmá alakul a felszíni hám. Ez különösen veszélyeztetett, kitett területe a HPV fertőződésnek. Itt olyan struktúrák vannak, hogy itt lép be a sejtek közé, és fertőzi meg a sejteket legkönnyebben a vírus. Úgyhogy ezen a területen alakult ki az elváltozás.
Ha nagyobb nagyítással vizsgáljuk a szabályos és a kóros átmenetet, akkor látható, hogy itt a sejtek sűrűsége sokkal kisebb, mint ahhoz a részhez képest, ahol az elváltozás látható már. Sokkal sötétebben festődik ez a terület. Ennek a sötét festődésnek az oka az, hogy azt a festéket, ami ezt a kékes-lilás színt adja, ezt elsősorban a sejtmagok veszik fel, és lehet látni, hogy mennyivel sűrűbben helyezkednek el itt a sejtmagok a szabályos hámhoz képest. És akkor ennek alapján az megállapítható, hogy egy ilyenfajta rák megelőző állapot általában teljes mértékben visszafordítható, gyógyítható? Az érintett terület eltávolításával igen. Természetesen követni kell a beteget ezután, ismételt citológiai, kontrollcitológiai vizsgálatokkal, HPV kimutatására szolgáló vizsgálatokkal, nem hagyják magára, nem lehet magára hagyni egy ilyen beavatkozás után se a beteget, de reménységünk szerint a problémát megoldottuk azzal, hogy a beteg területet sebészileg eltávolítottuk. És akkor összehasonlítható ez a rák megelőző állapot egy olyan szövettani metszetképpel, ahol már egy kifejlett rosszindulatú daganatot látunk a ményakon. A jobb oldalon a már előbb bemutatott rák megelőző állapotot látjuk, ahol is az elváltozás az a hámra korlátozódik, a bazálmembrán éles, nem törte át a környező kötőszövet irányába a folyamat, míg a bal oldalon egy invazív, már rákos folyamatot látunk. Tehát itt megtörtént az áttörés is. Itt áttörte valóban a folyamat a bazális membránt, és a rosszindulatú sejtek szabálytalan fészkeket, lemezeket, vagy kisebb sejtcsoportokat formálva szűrik be a méhnyaknak a kötőszövetes állományát. Látható a képen, vagy láthatóak a képen egyébként véredények is, érképletek, és itt értjük meg annak a jelentőségét, hogy egy rák megelőző állapotról, vagy már egy invazív rákról beszélünk, ugyanis ebben az esetben a rosszindulatú sejtek képesek betörni nyirokerekbe, kisvénákba, és a sejtek szétszóródhatnak a szervezetünkben, és így tudnak áttéteket képezni. A rák megelőző állapotban, az in situ esetben ez nem történhet meg. Dr. Fónyad László patológus szövettani bemutatója után folytatjuk a Nádai Anikóval és dr. Lindner Balázssal készült beszélgetésünket. Vannak ezek a rák megelőző állapotok, és ezekből alakulhatnak ki X idő után a rákos megbetegedések, hogyha nem törődünk vele. Igen, ez mondjuk az iskola példája a mények daganatnál, ahol tényleg van egy ilyen megelőző állapot, tehát amikor szűrésre jár valaki, mi ezt akarjuk megtalálni. Tehát nem a daganatot akarjuk megtalálni korán, hanem ezt a megelőző állapotot. És ezt kell tudni, és a szűrésnél ezt kell figyelembe venni, hogy mikor vannak olyan jelek, amikor az arra utal, hogy ez most már olyan állapot, ami magától is bizonyos idő elteltével relatíve nagy százalékban tovább lépve egy daganattá alakul át. Körülbelül nagyságrendileg megint ezt kérdezem, hogy mennyi lehet az az idő, amikor a rák megelőző állapot átfordul rosszindulatúvá? Ugye a rák megelőző állapotnak is vannak stációi. Mi ebből a legsúlyosabb verziót akarjuk elcsípni, mert a korábbi állapotok azok nagy százalékban visszaalakulnak maguktól. Tehát ott nem kell feltétlenül egy ilyen műtéti beavatkozást csinálni. Ugye az, hogy ebből a súlyos állapotból mennyi idő múlva alakul ki egy daganat, ugye ha a klasszikusat nézzük, akkor azt kell mondjuk, hogy 1-2 év. Tehát nem feltétlenül 1-2 hét. Az egy kérdés, hogyha valaki ugye hogy jár szűrésekre, hogy ez mióta állt neki ott fent. Tehát erre nem mindig tudunk válaszolni. Tehát nem az a célunk, hogy még ott várjunk egy fél évet, mert az is vissza tud alakulni egyébként, azt az állapotot, mivel hogy ez körülbelül 30%-ban tovább tud lépni, és egy daganatos állapot tud kialakulni, azt nekünk ott meg kell gyógyítanunk, ha kell, akkor egy ilyen kisebb műtét árán. Ha jól értem, akkor az Anikó esete az iskola példája annak, hogy a szűrés segítségével elkapott rákmegelőző állapot mennyire jó, és mennyire sokat tud segíteni. Tehát magyarul
mentesítette attól, hogy ebből komoly baj legyen. A szűrés. Így van, és 5 év eltelt, és azóta sincsenek se híre, se hamva, tehát ez egy abszolút sikeres és egy jó beavatkozás egy ilyet megcsinálni ilyenkor ebben az állapotban. Magamról is tudom, amikor megtudtam a diagnózist, tehát ott a világ összedőlt bennem, és nagyon rossz állapotban voltam lelkileg. Te hogy voltál? Májusban halt meg az édesanyám, októberben derült ki, tehát egy pár hónap elteltével. Nyilván azonnal a lehető legrosszabbra készültem fel, hiába próbáltak megnyugtatni, hogy ez egy időben elkapott és egy szerencsés, idézőjelben szerencsés állapot még, amiben én vagyok, de annak hatására, amin keresztül mentem, azért ez egy mélyebben érintett szerintem a kelleténél, és szerintem azok az emberek, akik nincsenek tisztában ezzel, nyilván nem vagyunk benne ebben napi szinten, azok szerintem egyrészt jobban is megérinti, és lehet, hogy súlyosabbnak érzik a problémát, mint ami valójában talán. Nem sok idő telt el a diagnózis és a műtét között szerencsére, de ilyenkor minden nap 5-ször annyinak számít. Tudtál dolgozni? Abszolút. Szerintem én azt is gondolom, hogy egy ilyen helyzetben az embernek szüksége van a munkájára, hogy egyrészt terelje a gondolatait. Amikor édesanyámmal is megtörtént a tragédia, én viszonylag gyorsan visszamentem dolgozni, pont emiatt, mert az, hogyha az ember ilyenkor otthon van, és csak agyal a dolgokon, akár azon, hogy most vele mi fog történni, az szerintem nem egy jó megoldás, mentálisan nem igazán tesz jót az embernek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ilyenkor minél több emberrel kell körbevenni magunkat, minél többet dolgozni, nyilván olyan munkát, ami nem jár veszéllyel, tehát mondjuk nem messzire kelljen vezetni, vagy nem tudom, amikor tényleg megint csak az ember be tud fordulni. Úgyhogy nekem ez segített. Fölmerült a gondolataidban, hogy esetleg ad abszurdum elveszted a méhedet a műtétből kifolyólag? Igazából, ha ez benne is lett volna a pakliban, én azt gondolom, hogy azt is tudtam volna kezelni, hiszen nekem addigra már megvolt a kisfiam, az első kisfiam. És én úgy emlékszem, akkoriban nem terveztem, hogy szeretnék, nyilván nem is volt párkapcsolatom, vagy nagyon úgy szeretnék még, vagy gondolok úgy erre a történetre, hogy szeretnék még gyermeket. Hála Istennek, hogy ez nem így alakult, és nem volt erre szükség, hogy bármit el kelljen távolítani, és ennek köszönhetően így, és Balázsnak köszönhetően Alex is most már az életünk része. De azt hiszem, hogy fel tudtam volna dolgozni, és pont ezzel kapcsolatban így eszembe is jutott egy történet egy barátnőmmel, aki viszont ezt nem tudta elfogadni, és hiába mondták neki az orvosok, hogy már pedig erre szükség lenne, újra kialakult nála a ményakrák, és sajnos másodjára már nem sikerült legyőznie. És hiába volt már egy kislánya, ő szeretett volna még gyermeket, de egyszerűen nem tudta azt elfogadni, hogy eltávolítsák a méhét. És ez az életébe került. Jó. Hány éves volt? Fiatalabb tőlem. 30 körül. 31. Hát ez elég szomorú történet. Igen. Úgyhogy sajnos az én életemben nagyon sokszor találkozom így a halállal is, elég kemény gyomrosokat kaptam már tőle, és nagy esetben tényleg sajnos a rákkal. És fölmerült benned, hogy esetleg ebbe bele lehet halni? A rákba? Persze. Mármint, hogy ebbe konkrétan. Ebbe a beteg? Hát nyilván, ha az ember nem foglalkozik vele, akkor persze. És a műtét maga az mennyi ideig tartott kb.? Szinte ez egy nagyon egyszerű és gyors beavatkozás. Én úgy emlékszem, hogy aznap már haza is engedtek. És altatásban történt? Altatásban történt, abszolút. Azért ezt tudni kell rólam, hogy én az a típusú beteg vagyok, aki ha teheti, azonnal fel kell és megy és csinálja a dolgát, és mintha mi sem történt volna. Igyekeztem azért ezt így csinálni mind a két terhességem után is. És itt is emlékszem, hogy talán egy
fél napig, hogyha feküdtem, de hát tényleg lekopogan semmi probléma nem volt, nem voltak fájdalmaim. Ez szerintem egy abszolút rutin műtétnek, rutin eljárásnak számít. Nekem nagyon tetszik az, és szerintem nagyon nagy szolgálatot tettél a hölgytársaidnak, vagy a fiatal nőknek azzal, hogy azt hiszem aznap, hogy kijöttél, vagy másnap a reggeli műsorában felhívtak téged otthon, ugye Skype, vagy valami ilyesmi kapcsolaton keresztül, és te már ott nagyon virgoncan viselkedtél, hála jó Istennek, és mondtad is, hogy te már másnap, tehát a felvétel utáni másnap te már jössz dolgozni. Ez így történt, hogy nagyon hamar visszamentél a munkába? Biztos, tényleg én nem szeretek ilyenkor sem otthon maradni. Szerintem tényleg az a fontos, hogy az ember minél gyorsabban visszamenjen. Meg amikor az embernek gyereke van, ott már nincs betegszabadság. Tehát, hogy nem teheted meg, hogy kiteszed a hűtőre, hogy én most léptem, és ne keressetek pár napig. Anyaként azért az embernek már azt gondolom, hogy nem nagyon van ideje meg lehetősége arra, hogy hosszú napokon keresztül ágynak dőlve várja a csodát. Pontosan ez a konizációs műtét, amit bevalló férfiasan most hallottam először az Anikó története kapcsán, ez mit jelent? Hát, ha magyarra fordítanánk, akkor kúpkimetszés, ez a szép neve. Ez a mély nyaknak abban a részéből, ami a üvegen keresztül hozzáférhető, egy részét eltávolítjuk. Azért kúp, mert ilyen kúp alakú területet. Ez nem egy nagy terület, alapvetően arra szól, hogy egy ilyen elváltozást ki lehessen venni, illetve jussunk egy diagnózishoz, illetve hát egy definitív műtéti eljárás, hogyha ez épp szélekkel van kivéve. Tényleg ez egy kisebb beavatkozás, tehát itt a műtéti skálán, ha nézzük, akkor ez egy ilyen, mondjuk azt, hogy kicsit diagnosztikus is, és egyben egy kis kezeléssel is együtt járó műtét. Ebben a sorozatban, a rákeltérítőben már többször szó volt az épszélekről. Most ismét megragadom az alkalmat, hogy légy szíves, magyarázd el, hogy ez pontosan mit jelent. Tehát itt egy elváltozást veszünk ki, amit esetleg bizonyos festési eljárásokkal tudunk körvonalazhatóvá tenni, de nem minden esetben. Tehát van olyan rész, amit nem látunk, és ugye amikor kiveszünk egy szövetet, azon nem fogjuk mi látni szabad szemmel, hogy ott van elváltozás, vagy nincs. A patológusok, akik végleg azt mondják, hogy ez van benne, a épszélek az azt jelenti, ahol mi körbevágtuk, ott már ez az elváltozás nem volt detektálható, magyarul ezt teljes egészében kivettük. Ez a jelentősége az épszélnek. Tehát nagyon fontos, hogy teljesen daganatmentes terület maradjon csak vissza a műtét után. Hívjuk daganatmegelőző állapotnak. Daganatmegelőző állapot. Ez akkor ez egy más stáció már. Igen, ennek is vannak bizonyos szakmai kritériumok, de nagyon nem megyünk bele a részletekbe, tehát ha valakinek, ha esetleg benne is volt egy részén, nem feltétlenül jelenti azt, hogy biztos, hogy újra kell operálni. Erre valók a szakemberek, akik ezt megítélik, hogy ez elegendő volt ez a műtét, vagy kell további műtét, vagy nem kell. Most ez a műtét típus, ez a konizációs műtét, ez mennyire gyakori? Relatív ez egy gyakori dolog. Tehát a kisebb beavatkozások között, a kisebb nőgyógyászati beavatkozások között azt mondom, hogy ezt majdnem minden nőgyógyász végez, vagy végezhet ilyen műtétet. Magyarán szólva ez egy műtéti palettának egy gyakori eleme, és mivel relatíve nem egy túlságosan bonyolult műtét, ezért mondjuk akik nem is erre specializálódtak, azok is csinálnak ilyen műtétet. Tehát magyarul, aki nem daganatos betegek ellátásával foglalkozik, ilyen műtét típust végez relatíve nagy számban akár. Hát ez attól függ, hogy ki mivel foglalkozik inkább. Rengeteg követőd van, és én annak nagyon örülök, hogy egyfajta edukáló szerepet is betöltött a te példád, mert azt olvastam, hogy többen jelezték, hogy akkor ők most a te sorsodból kiindulva, és a te példádra az sokat gondolva hatására, igen. Elmentek szűrésre. Igen, abszolút, sőt a mai napig. A mai napig kapok ezzel kapcsolatban üzenetet, és nyilván én ezért is szerettem volna ezt az egészet elmondani, mert én eljutok ennyi emberhez, és azt hiszem, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy figyeljük a testünket, hogy tényleg annyira apró dolgokon múlik az életünk.
és hogy ne legyünk lusták elmenni, nem kell félni. Nyilván, valljuk be, nem egy kényelmes, nem egy komfortos helyzet ez egy nőnek, ahogy a férfiaknak sem komfortos elmenni szerintem urológushoz, vagy nem tudom. Tehát, hogy ez egy ilyen dolog, de muszáj, mert nagyon-nagyon sokat számít, és megmentheti az életünket. Milyen tünetekre kell figyelni? Tehát az Anikó annyiból szerencsés volt, nem tudom, hogy ez most szerencse vagy szerencsétlenség ez esetben, hogy nem volt konkrét tünet, de van olyan, akinél van tünet, és ha igen, akkor micsoda? Az ő állapotában sose lesz tünet. Annyira korai stádium volt? Nincs tünet. A ményegdaganatnál sem feltétlenül van tünet az elején. Ha már tünet van, az már szoktuk, már nem túl jót jelent. Mondhatok olyan tüneteket, de ezek már daganatos betegeknek a tünetei, amit nem kell. Tehát aki elmegy egy szűrésre, ahogy beszéltünk az elején is, ott nincs tünet. Tehát nem fogja azt érezni, hogy ha egy ilyen elváltozást valaki megérez, az csak a véletlen, és csak a képzelet ereje, de ezt ő nem érezheti. Tehát a korai daganatot, ményegdaganatról beszélgetünk most, azt sem lehet érezni. Lehetnek olyan különböző tünetek, amik idővel kialakulnak, meg valakinek korán van szexuális együttlét után vérzése, de ugye ez rögtön ilyenkor, ha ilyen van, akkor mindenki elkezdi az internetet bújni, és persze az elsők között rögtön előugrik, hogy neki ményegdaganata van. Hál' Istennek ez a legutolsó szokott lenni a sorban, de hát ezért nem az interneten keresztül kell tájékozódni, hanem el kell illetve jutni csak megbízható oldalakról. Lehet, mert úgyis én is nyilván megnézném, tehát hogy az a leggyorsabb, hát otthon vagyok, beütöm, csak rossz irányba tud elvinni. Ha jól gondolom, akkor Anikó, neked jött egy újabb, azért nem tudom, 1 vagy 2 hetes nehéz időszak a műtét után, amikor a szövettan eredményére vártatok. Legalábbis én nagyon, nagyon izgultam, és aztán bekövetkezett nálam az, hogy rossz indulatú. Tehát nálad hogy volt ez az időszak? Nyilván ezért ez egy teljesen más dolog, ami neked volt. Valószínűleg izgultam, de én azt gondolom, hogy alapvetően miután a műtét maga, tudtam, hogy jól sikerült, nagyon megnyugtató volt az orvosom, és tudtam azt, hogy jó kezekben vagyok. Nyilván az emberben mindig lesz egy kis izgalom, hogyha egy ilyen dologról beszélünk. Én féltem, persze, de nem volt akkora a félelem, mint mondjuk abban az esetben, ami édesanyámmal történt, ahol már az ember azért tisztában van annak a súlyosságával. És amikor megjött a jó eredmény, tehát hogy ez jó indulatú, az olyan, mint amikor kifizeti az ember a hitelét. De nem bulisztál egy nagyot örömödben? Nem. Én igen, amikor túllettem az egészen. Az volt az első. Pezsgőt bontottunk. A konizációs műtét után jött a második gyermek. Teljesen problémamentes terhesség volt? Hát és az volt az érdekes, hogy ugye a konizációs műtét után azért tudni kell, hogy az első kisfiammal, amikor állapotos voltam, az egyáltalán nem volt egy egyszerű történet maga, hogy a teherbeesés folyamata. Tehát hogy azért ez egy viszonylag hosszabb ideig tartott, sőt, ott már az is szóba került, hogy egy meddőségi klinikára is lehet, hogy el kell mennem. És aztán nem tudom, hogy ez a konizációs műtétnek köszönhetően, vagy nagyon szerelmesek voltunk a párommal, de hogy viszonylag gyorsan és egyszerűen sikerült, úgyhogy nem szoktak ilyet mondani, hogy egy ilyen beavatkozás után sokkal egyszerűbb a teherbeesés. Ezt még nem hallottam, de hát majd meg kell vizsgálni ezek után. Egyébként orvosilag ez teljesen normális, gondolom ilyenkor, Anikó történetéből is, hogy ilyenkor minden további nélkül vállalható gyermek. Egy ilyen műtét után? Igen. Igen. Nyilván, ha sok ilyen műtéttel van valakinek, mert olyan szerencsétlen helyzetbe kerül, akkor bizonyos veszélyhelyzetek felléphetnek terhesség alatt, a vetélés, esetleg koraszülés, de mondjuk egy ilyen műtét után biztos, hogy százalékban itt is valamit nőhetett, de olyan mértékben nem, hogy azt mondjam, hogy rettegni kell egész terhesség alatt, hogy itt valami baj lesz. Most eltelt majdnem 5 év. A te gondolkodásodban ez az egész milyen szinten van jelen? Milyen gyakran szoktál rá gondolni? Magára a betegségre? Igen. Sajnos szerintem sokszor.
túl sokszor, ami nem biztos, hogy már egészséges. Nehéz ez. Én azt gondolom, hogy egy mentálisan nagyon erős nő vagyok, aki tudja, hogy mi a problémája, és ezt ki is tudja mondani hangosan, de vannak olyan dolgok, amikkel mégsem tudok megbirkózni, talán egyedül, és ez biztos, hogy összefügg az édesanyám halálával. Azt is ugye ezért viszonylag egyedül, tehát ezt egyedül csináltam végig, és ugye azt sem engedhettem meg magamnak, hogy összeomlok. Sosem jártam ezzel orvosnál. Pszichiáternél? Nem, sem pszichológusnál sehol sem. És lehet, hogy ezek nem lettek igazán jól, és elég hangosan kimondva, és valahol ez mélyen bennem van. Félek tőle, nyilván látom, a környezetemben látom, találkozom vele, nap mint nap találkozom vele, nem tudja elkerülni a figyelmem, és nem is akarom homokba dugni a fejem ezzel kapcsolatban, és bíztam benne, hogy most idejövök, és kiderül, hogy most már ez a rákkutatás egy olyan állapotban van, olyan stádiumban van, amikor már igazából bármi megoldható, és azt hiszem, meg akarom is hinni, hogy ahogy haladunk előre az időben, erre előbb-utóbb lesz gyógyszer, és lesz megoldás. Korábban azt mondták, hogy 50-60 év fölött kell megkezdeni a sűrű szűrővizsgálatokat. Ma már egyre lejjebb megy ez a korhatár, tehát én úgy tudom, hogy sokszor 20-30 éves embereknél is indokolt lehet a szűrés. Ez igaz a nőgyógyászati problémákra is? Azt mondom, hogy igen, tehát a nőgyógyászatnál, pont a méhnyedaganatnál ez abszolút, ez betegségfüggő. Tehát vannak ajánlások, van a bélrendszer ajánlás, van az emlődiagnosztikára, van a ményagszűrésre, meg van a megfelelő idő, amikor azt mondjuk, hogy na most el kell menni. A méhnyedaganat ilyen szempontból tényleg egy mondhatni kuriózum, hogy egészen fiatal kortól már, mert azt látjuk, hogy bizony a fiatalabb életkorban is jelentkezhet, nem is kis számban méhnyeddaganatos beteg. Mint ahogy egy ilyen elváltozásból is ki tud alakulni, és amikor ő nem egy kuriózum abban a tekintetben, hogy ilyen fiatalon alakult ez ki. Ebben nem? Ebben a tekintetben, igen. Ez volt a Rákeltérítő második évadának 8. adása. A Semmelweis Egyetem Patológiai és Kísérleti Rákkutató Intézet könyvtárában Nádai Anikó, dr. Lindner Balázs és dr. Fónyad László patológus volt a vendégünk. A felvétel elkészülését a Rákkutatók Alapítvány támogatta. Ne felejtsenek el feliratkozni csatornánkra, s ha tetszett, kérem, lájkolják podcastunkat. A Rákkutatók Alapítvány YouTube csatornáján még több érdekes tartalmat is láthatnak.